Jó estét kívánok, kedves vendégeink! Szeretettel és nagy örömmel köszöntöm mindannyiukat a Pázmány Péter Katolikus Egyetem bölcsészettudományi karán működő Boldog Özséb Színtársulat nevében. Az a komédia, amit előadunk, Bacchus címmel, egy farsangi játék, 1765-ből maradt fenn. Tehát egy 250 éves játék és szöveg a maga cselekményével és környezetével, amely egyrészt egy műhely munkának az eredménye. Itt a szövegkiadásra gondolok, és ez pedig az iskola drámának a műfaja. Ugyanis az 1600-as és 1700-as évek Magyarországán a színjátszást az középiskolák jelentették, az ott tanító protestáns vagy katolikus tanárok, katolikus felekezeten belül szerzetes tanárok írták ezeket a darabokat, és azáltal tanítottak, hogy ezek a színjátékok jelentették magát a tananyagot. Tehát a nyelvészetet, a vallást, az irodalom elméletet is, filozófiát, és ebben az esetben a mitológiát is színdarabokon keresztül tanították, tehát amit látni fogjuk a Bacchus esetében, hogy megjelennek az olimposzi istenek, megjelenik a Parnassusról Apolló, és egy csomó-csomó mitológiai utalás lesz a darabnak a szövegében. Tehát ez az alapja, és gyakorlatilag az ókori görög-római pogány isteneket parodizálja ki, és az a darabnak a vége, hogy mindezeken felül van az igaz Isten. Tehát van egy erkölcsi, hitbeli következtetése, ugyanakkor mitológiát tanít, és ezzel együtt szórakoztat. Szórakoztat, hiszen farsangi játékról van szó, amit a Sátoraljaújhelyen, Tokaj hegyalján írt Bors Dániel pálosrendi tanár, ott működött egy híres pálos gimnázium, tisztelettel köszöntöm a nézők sorában Puskás Antal pálos tartományfőnök urat, és köszönjük, hogy Pécsről a pálos iskoladráma előadásáért eljött közénk. És gyakorlatilag maga a tájegység, a Tokajhegyalja, a borvidék, a maga kocsmájával ihlette, és a farsangi hangulat, a húshagyóked. Na most ezekhez a mitológiai utalásokhoz tartoznak farsang lévén, tessenek megbocsátani, 18. század révén nagyon harsány kifejezések, bekiáltások, közmondások. Egyébként a gödöllői előadásunk az két héttel ezelőtt volt, és megkérdezte utána egy jámbor néző, hogy tessék mondani, miért írták bele ezeket a cifra szavakat, nem tehetek róla, ezt a korabeli barokkori tanár írta, mert ezek a szavak akkoriban nem számítottak csúnyának, nem számítottak cifrának, különösen egy farsangi játék esetében. Most ez a darab annak a 12 ezer fennmaradt iskola drámának az egyike, ami abból az időből a legjobban sikerült játék. A mitológia mellett igazából egy certámen, egy középkori műfajt éltet, ami a vetélkedést, veszekedést jelenti, a bor és a víz vitája. Gyakori volt abban az időben. A böjt és a farsang vitája, a jóság és a gonoszság, a koncvajda, a ciberebajda. Tehát egy középkori műfajban kibontva, tovább éltetve, megjelenik benne a konzultáció, azaz a tanácskozást, majd két esetben fogjuk látni, illetve ez a vaskos népi bodrogmenti Tokaj hegyaljai bakkanáliának a keveréke. Na most itt egyébként két iskoladrámát fogunk látni együtt. A második, harmadik jelenetet, tehát a darab főgerincét Bors Dániel pálos tanárnak a Bacchus játéka jelenti. Az első felvonást viszont a Sárospataki Református Kollégium Bacchus és Neptunus vitája darabjából kölcsönöztük, ez lesz majd a nyitó, a piaci jelenet. Ezt 1792-ben mutatták be először, szintén a Bodrog mentén, Sárospatakon. A Boldog Özséb Színtársulat a Pázmány Péter Katolikus Egyetem bölcsészkarán működik 20 esztendeje. Köszönjük dr. Nemesi Attila DK-helyettes úrnak, hogy az egyetem részéről eljött és megtisztelte az előadásunkat. És kifejezetten iskoladrámákat mutatunk be, és népi játékokat. Ezek közül 7 darabot már a Magyar Művészeti Akadémia honlapján iskoladrámák cím alatt tetszenek látni.
ezt a játékot Gerbei Anita és Goden Albert rendezték, Anita rendező, Goden Albert dramaturgi munkát végzett, nekik a fő segítőjük pedig Sallai Regina volt, mindhárman természetesen pázmányos öreg diákok. Én ezekkel kívánok mindannyiuknak jó szórakozást a mai estéhöz. Kérjük, hogy a kiosztott színlapokat vigyék el magukkal emlékbe, és itt van a színjátszókörnek egy emlékkönyve. És tisztelettel kérem, hogyha bármilyen pár sort jónak látnak az előadás után, akkor legyenek szívesek megosztani velünk a gondolataikat. Hát akkor kezdődjön ez a pálos vígjáték, gondoljunk a Borvidékre és a farsangi húshagyóked estére, amit egyébként egy népi bőgős irató fog lezárni, még hadd mondjam el, hogy a néphagyományt is ilyen formán is megelevenítjük a darabban, egy népi bőgős irató, ilyen Gregorián sirató Zsoltár tónusrait, sirató paródiát fogunk hallani. Köszönöm szépen a figyelmüket! Még feltett célomat bennetek elérem, figyelmességeteket parancsolom, kérem. Az öcsém Neptunusz és a fiam Bakhusz ma összeveszének, hogy bírájuk lennék, hozzám jövének. Azért már látom, Neptunusz és Bakhusz majd egyformák vagytok, azért már engedett, ha szólani hagytok. Úgy látom a dolgot, jobb lesz megítélni, lássuk rá, mit vannak mások is beszélni. Nékem igen tetszik. Tudom, nékem prókát arra mindenki lészen, aki issza borot. Mercurius! Parancsolj készséget! Tudod, hogy mutatok engedelmességet. Hív ide most mindenféle nemzetséget. Ifjút, okost, szüzet és kiűz mesterséget. Megyek, mindjárt meg lesz. Pilis Csabai vásár vagyon. Most jó, mivel nincsen igen nagy kár. Ott mindenféléket tudom, feltalálok. Azért bizony sokat, nem sofrikálok. Bortméret! Frissen kövessetek! De gyermek, Méreusz és Pitóna jósok! Gyertek, mert Neptunusz doldai bajosok! Jó nagyanyó, ti is el ne maradjatok! Utána mindketten, ti is kullogjatok! Kis főbíró uram, mi velünk szaladjon! Semmi a pompából, hogy el ne maradjon! A nagy Jupiter hív mindnyájan titeket! Gyertek hát, mert régen várt már benneteket! Vannak mindenek. Már előállhatnak, szabadon és bátran igazán szólhatnak. No, hát jó vénember. A bor és víz között. Mondd meg, melyik első, mert összeütközött. Azt mondom, hogy a bor, mert öregek teje. A pince télben is a vének tűzhelye. Röszketött érdeim, azzal egyengedem. Érzékenységemet helyre rendelgetem. A vénység jajait is tőle felejtgetem. De így ám, a vizet nem dicsérhetem. Ám bár most, jó öreg, a vizet utálod. Meginnád pokolba, de fel nem találod. Oly, ne félész ott, korcsma, a bort ingyen méri. Akármit iszol az árát, nem kérik.
az erős ifjúnak nincs erősítőre szüksége. Nem kell hát Bornéki, se lőre. A sok büdös halak laknak a vizekben. Ússzon az én nyelvem az boros csebregben. De nem csak magam éjám ez az értelem, az egész ifjúság, mert egyet értem. Ezek jól beszélnek, mert Baptus edénye elcsábítja őket, s Vénusz szeme fénye. No már te gyermek, mondd meg értelmedet, a bort szereted-e jobban, vagy a vizet? Amit apám mondott, azt tudom mondani, a kisököt tanulanáktól szántani, mint a tanítvány a préceptor szavára esküszik. Én állok a Bakusz bátyára. Nem tudom a bort miért lehet szeretni, de csak a színét is nagyra lehet becsülhetni. Mége semmi gyermek, hát alig tud beszélni. Bor és víz felől mégis tud ítélni. Nem csuda, a szajkót követi. Amit hallott, csak azt emlegeti. Mondd csak te gyermek, ha néha fürdeni, jó-e testedet mosni és hevíteni? Na jó, most már hozzád állok. A fürdővizeket szeretem. Előre nem tudtam ezeket. Bánom, hogy a csúf Balkusz megtisztelésére szóltam. Sőt, az égig felemelésére. Oly, te gyermek! Amiket mondok, ha tartani megfogod, hozzám vissza fogsz állani. Tudod, a vízben van sok embernek úgy halála a bor, még senki kárára nem vállap. Hát én mindezt jól értem, ezért úgy határozok, hogy a vízhez állok, mert a bortól félek. Tehát jó gyermek, Neptunusz számára szented magad, úgy jársz életednek hasznára. Jól van, nagy Jupiter, szabadat megfogadom. Hogy egyetért veled a két szűz, tagadom. Igen? Ugyanát halljam, hogy fogtok ti szólani? Ne féljetek, szabad mindent kimondani. Én ugyanám a bort nem igen ihatom. Elég nékem kétszer, ha megkóstolhatom. Mert a víz nélkül könnyen el lehetek. Borban mosgom, ételt borban főzetgetek. A bortól frissülök csak is. Nem kelletek nékem vizek, engem kedvetlenítetek. Kinek van szüksége szívvidámítóra inkább, mint a szűznek, aki kézfogóra vágyna? Tehát leszek Bakusz követője, a pintes csupornak hívelelgetője. Hogy a gyenge szüzek jó bort nem innának. Tudom, hogy egy hétre nyárfákká válnának, ha nem válnának is. Férjet nem kapnának, a tűlt pártában holtig maradnának. Lennének sáfadtak, rútak, haloványok, kik most pirosak, mint párusi márványok, nem kapnának rájuk senki, csak a cigányok. Azért én a borért pénzt örömes hányok, nem kell úgy magamat festeni, kendőzni. Nem kell pirosított rózsavízben főzni. Szép vagyok, szép lészek, mert jó borocskával élek. Elég egy nap. Nyolc palackocskával. Nem hiába. Látom, ezek igen rúta. Aj, rá se hallgassatok! Nincsenek kedvekben a jó hideg kutak? Hát ti hogyan szólotok? Gondolom, hogy ti is én hozzám állatok. De ugyan jobb nékem. A tiszta vizecske. Láttam, mely igen rút az itt a szüzecske. Inkább legyek mindig ilyen fejérecske, mint sem tántorogjak, mint egy beteg legyecske. Hát, ha még bort innám, történne halálom. Azért csak a tiszta vizet ittogálom. Majd, ha gyermekemet csecsemmel táplálom, akkortán innyi a bort is megpróbálom.
Na hát csak hamar próbálj meg gyerekre szert tenni, vagy minél előbb férhez menni. Ha más el nem vesz, én el foglak venni. Ha nem fogsz ezzel a bizonyos értelemmel lenni. Még. Nékem sem megy soha boratorkomba. Egyszer ittan volt még ifjúi koromba, de a bűzi. Most is vagyon az orromba. Kisíja, hogy nem tele sírhalomba. Az ilyen ostobák soha el nem kelnek. Folyton pártában nyaralnak, delelnek. Úgy, édes lányim, engem kövessetek. Apátokkal együtt a pokolba veszetek. Már most itt hozok elől okos embereket. Azok talán mondanak jobb ítéleteket. Ja? Az akva az első deklináció. Övé legyen tehát az első szesszió. Ez pedig helyes, bölcs jó ordináció, hogy a vénum második soros inflexió. Ha a muzsikusság Neptune nem segít, hidd el a kauzát, még a megszégyenít. Szólj hát! Bor nem issza? Nincsen. Ha! Nincsen a kórusban. A bort nem tud innya. Csupa muzsika. Szervusz, jó Neptune! Bakusszal maradok, hiszen a jó hangban általa haladok. Kövöd, Neptune! Jó Neptune, lát, senki nem szeret. Pedig a borol sokkal, mely sok rosszat nyeret. Talán. A gasztrológus áll a te pártodra. Szólj rá, mert már végén várunk a voksodra. Az égi jegyek között elsőbb a vízöntő. Azért csak hallgasson a bakusz köszöntő. Ha szőlő nem terem, üres lesz a verem. Ha nem segít rajtunk, Neptunus brúderem. Az ilyen asztrológus már mindig vigyázzon! Meg sem érdemli, hogy bortú levázzon! Vigyál a vízöntő ocsmány korsújából! Viszunk mi a hegyünk legjobb aszlaszából! Mercurius, per még most is csak úgy áll. Szóljon át, aki ott jelenget egy nagy váll. Elég, hogy bejöhet fűzött topánkámba. Na jöjjön gyomromba, ne suhanjon számba. Bort iszom szüntelen. Még lesz a pár. Dohány helyett kellem. Bort tölts. A pipám. Gazdag, vagy szegény, nem jöttél ezekkel? Dehogy nem. Itt vagyunk így ítéletekkel. Veled vitéz magyar, egy húró pendülök. Frissülsz az italtól, de én is frissülök. Beteg vagyok. Iszom, s mindjárt megépülök. Kedvem kerekedik, s táncra kerülök. Fedele. Mind a négy plágának ostromolja a szele, ha kemény a nyara, keményebb a tele. Azért csak maradjon Bakusz kancsója, nem lesz csendességem megháborítója, a szegény turkának víz a táplálója, ha abból iszik, a zsidó nem rója. Hallottam beszédedet, emberi nem mocska, értettem panasszal megprémzett eszedet. Nem is teremtették borhoz a véredet, az apád, az vízformájában öntött meg tégedet. A Bakusz munkáját már régen hallhatom. Marcongó szavait méltán fájlalhatom. Hogy Neptunus felsőbb isten, megmutatom lapátom nyelével, ha megvonogatom. Én nékem, Neptunus hagy bokros hasznokat, számlálom általa a Leopoldokat. Verem majd tonnára a szép triplásokat. Nevetem veszettül a fejfájósa. Oh.
Maradjon magának, Bahusz nagysága! Ne is nézzem fennyen kis alacsonysága. Köhögős, szédelgős, fájdalmas országa. Ha jól iszik, elvész a szeme világa. Hú, már félek, reszkető félelem mellemet veri, hajós! Halász! Nem érzi részemet? De megbosszulom mai kevésséget, mivel a veszélyek között bennetek kinevetlek. Te szakács! Szakács, hát szóljon beszédeket! Bákusz apám, hát szabadon veszekedésteket! Jaj, ha akarom, inkább fogjatok kezet! Téged minden szakács szeret, de Neptunuszt is, mert nála nélkül nem sülhet meg egy hús is! Se ide, se oda nem hajlasz, te füstbűz szakács! Körkölje meg nyelvedet az égő tűz! Ó! Talán itt cik zsidó fog a mi pártunkra állani. Ezt te ízik. A voksot a mi sorsunkra. A szekény zsidóknak régen a puszthábe. Kőszikla adott víz, nem portnak annábe. Te azért, ha jő víz, büszödjön harkabé! Kóser szeret törtni a zsidó tortábé. Felsőbb minték a jó étes hegyaljai, amelyek nem hozták Kánaán halmai. Csak akkor szorolok vízre, ha mérek bort. Aztán vizet. Én érte pénzt kérek. Te másszor nem tuné, nem kell az italod. Keserű hasannak, csak tartsa meg azt halod. Ó, most már. Hát én tudom, icik, a nagy családságodat, a karomat keverő nagy hunycúságodat. Morozgok, iciknek parálok, átszak, vágjatok, hadd szokjon par a regulára. Sapám, bárte, jó kegyelmes. Négy a velkoronnak kérlek engedelmes! Nem hetvétek, ha? Engedhető vétek! Legyen csak mondják, hogy mi beresztétek! Az én drága társam Sára, velkoromat! Lányomra Rebeka jajomat! Ne sirassa! Vágd el a szakállát! Inkább életemet veszre, mint csak ettől fosszam meg nememet! Jaj, icik! A szörnyű bűn, amit okoztál, büntetésével jár nagy veszély! Paró csózik, amelyre várt! Üssétek! Para szakadjon el! Jaj! Jaj! Imol, halasztosan! Ki kire gyűltetek? Jól észem már csak, hogy... engem ne üssetek! Jaj! Na jól van, ne bánjatok vele, hogy mérgesen! No, icik! Borral ne bánjunk ezután! Másképp szakálják, hidd el varasz után! Érődetésre méltó. A vizecskét nem ivó Bakkusz is érdemeli ecskét. Ugyanúgy, a szádat mindjárt csapják be! E két vénasszonyi, a perc zárják be! Yeah.
Ugye, komámasszony! Mihely vizet iszol? Jóvorom háborodik! Távom a bodroktól ink, és tántorodik. Aki vizet iszol, mind megnyomorodik. Halagziban van is, szíve szomorodik. Vénkofák! Vénkofák! A stékszvézeibe? Ugyan mit csináltok? A szlep kezeiben Neptunusz tart! Neptunusz tartja! Aha. Nem Bakhusz! Titeket Káron hajójában nem vesz benneteket! Rá se hallgassatok! Rám ígyatok! Hogy Káronnak két icebort adjatok! Mindkét részről hallám az ítéleteket. A bor és a víz közlet veszekedésteket. De nem hagyom helybe sokak beszédeket, mert csak a szárakban viselik ezeket. Neptunusz, aki vagy a vizek istene. Neptunusz, aki vagy a vizek istene. Éket, több bizonyság, mint vala. Kellene. De semmi mi bakkusznak elegem valának. Kik a részegek a lévén? Nem helyén szólának. Azért, mint hogy én rám a perbizattatott, Jupitertől, ki ebben csak hallgatott, téged elsődnek mindenkori ítéllek. Utolsó vagy, Bakhusz? Rólad úgy beszélek. Ezért hát, Neptunusznak gyémántos koronát adjatok, Bakhusznak pedig szőlőfa boronát. Menj el haza, öreg anyám! A fáját, vénasszony! Igyekezzen már! Na. Ó, nagy Bakhusz, Istenek istene,
életünk reménye. Szívünkbe juss, szemünktől, elménktől. Jaj, el ne fuss! Nálad nélkül lelkünk és testünk lankadt és bús. Merő hívság, Jupiter fölsége, égi dicsősége, csak bolondság. Minden magassága, boldogsága. Te méltóságot hoz és nagy hatalmat hoz. Alacsonyság. Néked szolgál Apolló, Mars, Vénusz, Plutó és Neptunusz. Holdal alád naps, hold fényessége téged imád. Ég s föld kereksége, tengernek mélysége valamit áld. Leborulván mink is két marokkal, kotyogós torokkal téged áldvá. Egyetlen kegyelmet tőled várva. Hadd legyünk hasadnak, nagy kövér parodnak, hogy árnyékán. Kinek? Kinek ezen tisztelet? Kinek szólnak ezen számos áldozatok? Ezen ékesen szóló muzsika? Így a istenségre emeltetett át az én fiam, Bakhusz, hogy atyát dicsőségében meghaladja. Szokása az magzatoknak mindenkoron inkább atyuk hatalmával vetekedni, mintsem erkölcsével. Íme, Ikarusz, feljebb repülni vágyódik édesatyánál Dédalusznál, s milyen vége lett. Vagy Féton, aki még gyermek esztendeiben a napnak szekerét gyenge vállára vállalta, ám bár szerencsétlenül. Vajon Bakhusz is nem ezeknek nyomdokit követi-e? Jupiter fölséges atyám, de hát mi háborgat? Bakhusznak a te fiadnak tisztelete? Melyet szemléltél? Fogadjatán szívedet! A isteni természethez méltatlan fáradozás! Hát más atyák vígan szemlélik magzatjuknak előre menetelét, méltóságát, dicsőségét, sőt, minden elméjüket és igyekezetüket azok boldogulására fordítják. Hát fölséges atyám, amely istenségre emeltél engem, azt én hálát adó alázatos szívvel, senki másnak, csak is néked tulajdonítom. Ha pedig isteni tiszteletemet irigyled, hát mi szükség volt akkor engem istenségre emelni? Hát nem, de a pápa sem irigyli, ha fiának hasonló fényességű tollai nevelkednek, avagy bánja-e a hattyú, ha fia azonosan fehér. Atyai szeretetemet tőled, Bakhusz, meg nem vontam, sőt, azt meg sem csorbítottam. Atyai kötelességemnek eleget tettem. Megmondom egy szóval, mi sértegeti szívemet. Nagy, isteni hatalmamra esküszöm. Országom nem füstölök tiszteletemre annyit. Országom, illetve oltáron s imádhatik olimpiában. Oly buzgó szívvel, mint te, Bakhusz. Csak ezekben a három farsangi napomban. Nem szenvedem tovább olyan dicsőségedet. Aj, könnyen veszem észre, itt tekeri nagyra vágyod orrodat, Jupiter. Hát meguntad a csupán füstből álló tiszteletet, a sovány áldozatokat. Hát nézd, nem, de nem. Zsíros a Bakhusz áldozatja. Hát nyilván ugyanennek őze hozott le mennyei hajlékodból, szerény otthonomból. Mert mindaddig még nem tapasztaltunk benned így nagy alázatosságot, hogy Jupiter az istenek istene. Egy földi isten, mint szerény szolgádat, a legutolsó Bakhuszt meglátogatni méltóztassál. Talán kifogyott Ganimédész poharából a jó kis borocska? Az a köztünk való egyenlőtlenségek okát könnyen megegyezünk. Bazaris! Jelen vagyok, fölséged legkisebb szolgálat. Hozd elő Jupiter csobolyóját! Biz, arról már leugráltak az abroncsok. Biztosan már esztendő is van, hogy szárad. Törzs még szerényen a jobbik borból. Valóban nagyon megindult Bakhusznak malma, de ami azt hajtja, tudd meg, csak zápor eső, és nem sokáig tartó. Hozzám való bűnodakozástot rövid idő múlva megfizeted. Milyen gyalázat ez Jupiternek, egy ilyen undogságok istenétől! Tapasztalta Prométheusz halomat. A Kaukázus hegye alatt, a vasláncok és bilincsek között.
megfizette Apolló ellene való pártolkodását. Igen, jól lakott nyilván babban Jupiter, ugye nagy döngéssel mendenek. Félő azonban, hogy csattogása tüzes ménykűvekre ne fakadjon, és Fétonnal egyenlő sorba, vagy Ikarusszal ne keverjen. Ugyan rút volna, ha Bacchusz vízbe veszne, és nem borba. Tanácsos megelőzni a veszedelmet. Minek előtte Jupiter haragjának magunkat feláldoztassunk, tegyünk áldozatot neki a mi áldozatunkkal, és talán megengesztelődik. Nem? Nem? Hát fontos az engesztelődés. Nem? Nem? Köhöm, köhöm, köhöm. Istenem! Jó napot, Bacchusz! Az istenek hoztak, jó barátom! Úgy tűnik, mintha a szárnyas egerek istene volnál. Igen sok pókhálók között forogtál, hogy oly nagy háló fogta el a szemedet, hogy Merkúriuszt, az istenek követét, meg nem ismered. Uh-huh. Jupiter templomában jártam, nézd, ott egész elpókhálósodtam. Szóval, Merkúriusz, az istenek hírnöke vagy te? A vajon miféle istenek hírnökségébe jársz te? Jupitertől, a nagy istenek fejedelmétől hozzád küldettem, hogy tudtod rajta. Jupiter haragra gerjedt szívét a te áldozatod semmivel sem csillapította. Sőt, inkább fölgyullasztotta. Mivel pedig azon gyalázat, melyel Jupitert illetted, az összes többi isteneket is illette, így azokkal téged együttesen fognak meglátogatni. Csak az egek tudják, bár istenségednek elvesztésével érjed be! Mi? Nincs nem a tarisznyádba? Véled való beszédemet sem kötelességem nem engedi, sem pedig mi voltod nem érdemli. Visszasietek Jupiterhez! Mi voltod? Jó van! Elmehetsz! Nem ti! Egyen meg. Itt lett volna az embernek egy jó délutánja. Aztán kiderül, hogy Bacchusz megint túl nagy uborkafára hágott. Szóval most veszem csak észre. Megy a szállás. Otthonom szállást ad az isteneknek. Hogy mindeddig? Mindeddig csak szamárkusból állott áldozatom. De most már malacok és kosok fogják ékesíteni oltáramat. Hát eddig harci szekeremet szarvasbőr vette, és ilyen tigrisek vitték, de most már vedebőr fogja fedni, és gyorsan ragadó teknős békát sebesen ragadni, mert Bacchusz tisztelete méltán vetekedik Jupiterével, mert Bacchusz olyan, mint Jupiter. Bacchusz nagyobb, mint Jupiter. Egy büdös babuták istene, a nap, a hold, és a csillagok istenével Jupiterre vetekedni akar. Íme istenek! Már látjátok, miért okát haragomnak. Ha Bacchusz Jupiterrel vetekedni készül, titeket már régen megvetett. Kedves barátaim, nagyatalmú halhatatlan társaim, már látjátok, miként határos az én dicsőségem. Vulcanus, hagyd kezembe mennykövet! Hagyd lököm le tüstént ezen kocsmák és kocsmák isteni szurkos trónusából! Tudom már, mit cselekszem. Fosszák meg Bacchusz istenségétől! Na, ez nem elég. Vettessék ki a halhatatlanok sorából! Vaj, mégsem elég. Vettessék Bacchusz az gyarló holandósággal járó ínségek és nyavaják és nyomorúságok közé. Hogy ki az isteneket megvetette, mindjártnak hatalma alá vetessék. Függen halandó életének fonala a párkák kezétől és Radamatus akaratától. Fölséges Jupiter, kinek kezében forog istenségem sorsa, kinek haragos szín előtt megindul az ég és föld, és reszket, mint a fagyos kocsonya. Omlanak a hegyek, kősziklek, mint a nap előtt az írós vaj. Omlik széles e világ, mint éhes cigánynak foga alatt a meleg cipó. Látom, te isteni szívednek nagyon fölgyulladt a tüzet,
s nagyobb Amatuzet Okádó Etna hegyénél. De mindazonáltal nem engesztelhetetlen a haragod. Éljen Bacchusz, és üljön isteni székében! Avagy, ha ő lesz dühös haragod prédája, mars, hadiseregek istene, megyen Bacchusszal egyenlő szerencsétlen sorsa! Nem, de nem jól tudod, fölséges Jupiter, mi nehéz, és majd kegyetlenek, és majd elviselhetetlenek marsnak hadiregulái. Aki nékem szolgál, véretekért vérét, életét áldozza fel. De mindeddig nem voltak teljesen üresek Bellona sátorai. Mert Bacchusz, a szíveket támogató isten, gyakran látogatta táboraimat, bátorította a szomorút. Ő tartotta a verbunkokat, a forspontokat, az ébren álló strásákat. Olyannyira, hogy voltak marsnak egy napig nem csak hív szolgái, hanem győzhetetlen Hektorja, aki lesz is. Avagy, ha Bacchuszt az istenek számából kiveted, egyszer s mint marsot is megfosztod istenségétől. Jaj. Balgatag mars. Nagyobbnak tartottam, hát mindeddig, isteni méltóságodat, mintsem, hogy egy magádól tehetetlen istentől függjön. Igen, sokat építesz Bacchuszra, de vizsgáld meg jobban a dolognak voltát. Tapasztalni fogod, hogy Bacchusz többet ártott, mint használt istenségednek. Kit a fegyver meg nem rontott, az Bacchusz borosparra megrontotta. Kit a láncsák, a dárdák, az íjak meg nem sebesítettek, azt megsebesítette Bacchusz. Nem tette. Nem tette, hidd el, vitézidet, Bacchusz, hanem vesztette. Például legyen ebben Nagy Sándorod. Kinyitotta meg Trója kapuit? Kidöntötte le 10 esztendőkig ostromlott bástyáit? Bacchusz! Szívesen! Aki Trója lakosainak szemét boros poharával be nem zárta. És te, mars, ennek tulajdonított boldogságodat? Csak igaz az. Amely ebnek egyszer veszett hírét költik, el kell annak veszni. Hiszen igen nyakas prókátorra kapott Bacchusz. Hadd szóljak én is a dologhoz. Te hatalmas okató is, tehát te is belekottyan. Helyesen szólottál. A te istenséged? A te istenséged ilyen perben forogna, a békákon kívül senki részedre nem állna. A kötelességedet megismernéd. A békák között te néked is mellettem kéne szólanod, hiszen kegyelmemtől függesz. Ami csekély dicsőséggel bírsz, ezt a víz által teszed. Én élesztem a szőlőtőt, én termesztem, én a víznevelem annak gyümölcsét. De még ha isteni méltóságodról beszélünk is, szolgán maradsz, Bacchusz. Szóval te öntözöd az én szőlőimnek tövét, és én vagyok a te szolgád. Míg te Jupiter farából ki nem estél, én már az aranyidőkben uralkodtam, hol a bornak helyesebb volt. Ez jellemzi rühes uraságodat. Hát nem hallottad még, hogy közös lónak túrós a háta? Bor nélküli világ. Nézd, annyi a te hatalmad, mint ott, látod? A rongyva folyó vizének, hogy az újhelyi vargák csávája nála nélkül el nem mehet. Tengerek! Szenvedhetitek-e Neptunusz istennek ilyen csúfját? Skylla és Charybdis! Miért nem tapasztalja Bacchusz a szempillantásban is kegyetlen dühösségeteket? Mert íme, nem elégszik meg, hogy az embereket barmokhoz hasonlóvá teszi, már-már az isteneket is vargává változtatja. Én senkit soha sem barommá, sem vargává nem változtatta. És én nem azoknak ártok, akiknek akarok, hanem akik akarjátok. Szokásán kívül élesebben akar ma Bacchusz szólani. Nem tudom, mi nem ők azok őszvente kopoltyúját. Szokása az hattyúnak, hogy halála előtt természetén fölül édesdeden énekel, a balonnak pedig, hogy eszére tér. Érzi már Bacchusz a kolbászbűzt? Azt, hát tudom, hogy magad is hozzákennéd ehhez a kolbászhoz horgas agyaraidat, de én magam nem lennék a vendéged. Viszont szívesen töltetek Baszarisz szolgámból. Baszarisz! Baszarisz! Gyere, tölts neki friss kolbászt! Odengyék! Szakasztod, Bacchusz! Szakasztod, de megmondom mit! Fönséges Jupiter,
nékem is úgy megpiszkította istenséget, hogy azt még a tengernek vizei sem mossák le. Ajhaj, Neptunusz! Talán nem nyelitek el Bakuszt hírem nélkül! Így kövér prédát nálam nélkül majd fölkoncoltatok? Lóhalálában siettem, amint meghallottam istentelen szándékotokat! Ó, Jupiter, édes bátyám! Bakusz nyakára kereskedől? Bakusz, istenségem s országom istápját, királyi trónusom, birodalmam egyetlen egy oszlopát, boldogságát, szememnek fényét az istenek számából kitolni igyekezel? Így kegyetlenül metszed meg Plutónak, édes öcsédnek torkát, így tekered ki nyakát? Száradjatok ki már, Styx, Acheron, Plegaton, országomat környül folyó vizek! Olcsátok el fúriák égő fákjáitokat, szaggassátok, Minosz, Radamantus számadó könnyeiteket, mert íme! Bakusz istensége veszedelemben forog! Szerelmes bátyám Jupiter, ha a testvéri szeretetnek csak egy szikrája vagyon szívedben, távoztasd el öcsédtől ezen szerencsétlenséget! Hogy? Bakusz Plutónak boldogsága. Pokolnak is tápja? Úgy vagyom, fölséges Jupiter. Ha Bakusz istenségétől megfosztod, nem, de nem pókhálózni fognak a bordélyház. Jaj! Bezárják a táncpalotákat, a kocsmákat és a bálházakat, amelyek minémű gyarapodásra voltak pokolbéli birodalmamnak. Jaj, ne félj, Plutó! Tudd meg, hogy Bakusz ellen való szándékom, istenségednek éppen semmi rövidségére nem lészem. Nem. Sőt, hatalmadnak növekedésére. Bakusz ma onnan pokolbéli hatalmad alá nekem. És nem csak szolgáddá, de raboddá teszem. Ó, Jupiter! Fájdalmimat és nem a birodalmimat nagyobbítod! Miféle tökkel ütötték szurkos koponyádat? Ó, Jupiter! Irgalmasabban és kegyesebben gondolkodj Bakusz felől, még ha oly nagy is a haragod, hogy csak isteni áldozattal engeszteltethetik. Áldoztassék fel annak Plutó, éljen pedig Bakusz mindörökké! Nagyon nagy látszal szorongattatod lelked Bakusz lelkéhez. Az igaz szeretetnek kötelékével, amelyet semmi isteni erő el nem szaggat. Jupiter ereje megpróbálja. Plutó megállja! Jaj, hagyj szerelmes Plutón, hagyj! Büdösödjék Jupiter oktalan haragja ellenem. Oly könnyen találok pokolhoz, valamint a boros hordóhoz. Előbb megálljunk a Kaffaneus enyének veszedelmes kősziklái, mint Bakusz ellen való haragom. Hol az atyai kegyesség? Költözzék ki a kegyesség szívemből! Foglalja el azt, kegyetlenség! Apolló! Hát te vagy utolsó remény egy ámoltalan ügyemnek, Apolló, hát csak nem hagysz ki. Mit? Nem szádíze szerint való prókától ragadtál. Micsoda? Hát elfelejtetted már jó téteményeimet? Hát hányszor erősítettem a lankat, kedveket, fölgyullasztottam a tudományokra a kedveket, sőt, hogyha nem csak a tudományok, hanem a muzsikák istenének is tartod magad éppen, nem tagadhatod rajtam álló istenségedet. Hát hányszor nedvesítettem az énekesek torkait, hangosítottam a trombitákat, nyújtottam a hegedüknek a húrjait, tanulságom az iskolamester, járd el a karokat, járd el az is. Iskolákat, járd végig a korcsmákat! Csekély diák és redves muzsikus az, ki mint egy nap keres, másnap ellen vissza. Jaj, de még a vén cigány is jobban húzza a nótáját, a boros korsóhoz feheti a vonóját. Elég már. Ne is koptass tovább nehezen mozgó nyelvelet. Ingyen megvallom, ha tudtam volna, hogy Bakusz így nagy élesztője a tudományoknak, már régen Parnassus hegyiről a tokai vagy a bogloskai pincékbe vontam volna 9 múzsájémmal sárcamat. Hát tudd meg, hogy mi jobban is mentek volna a mély okoskodások. Bővebben megnyíltalak volna a tudományoknak erej. Tudnillik, innéteded a bölcs görög Nestor és Ulüsszész. Innét szopta Jannus messzelátó okosságát, itt tanult a Dédalus a mesterséges labirintus építését.
a boros holdok között. Hát persze, mert hát aki egyszer a boros Pilis Csaba pincékbe letéved, az nem egy könnyen talál ki onnan. De nem, most már helyre hagyod beszédemet, Apolló. Hát tudnélik, mióta a boros Csabai Pilis pincékbe igazítottál, veszem észre magamat. Hát igen. Ó, te ostoba, kolpa velejű Bacchusz. Ha Apollónak ajándéka a nagy hasban, vagy a boros korsóban állana, bölcsebb és okosabb nálad az istenek között valóban nem volna, de hidd meg, igen messze szokott minádva járni a kövér hasaktól. Azért, ha tüstény szemlélem is isteni székedből való kiforgattatásodat, sem károm, sem pedig hasznom benne. Sőt, ha Apolló szavának Jupiter előtt foganatja részen, haragjának teljes súlyát mentől hamarabb érezzed. Bazaris! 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 Hívd elő feleségemet, édes Ariadnát! Bazaris! Teljesítettem ezúttal a parancsolatodat. Jelen vagyok, drága kincsem. Kérlek, ugyan mit forra a szívedben? Komor kedved. Keserű ábrázatod. Könyvbe borult szemeid, ugyan mit jelentenek? No. Örözd meg nyelvedet. Beszélj ki szívednek bús titkait. Lelkem bimbója. Édes Ariadnám, lankat szeretetemet lélegeztető cserfataplom. Aj, az istenek büntetik, én nyugodásomnak. Vigasztalására. Mi új égtelen szerencsétlenség férkőzött hozzád? Jupiter nem az istenek, hanem az istentelenek istene. Fejébe vette, hogy kivet a halhatatlan istenek sorából. Mi okai szertelen dúlfúlásának? Egyedül szemébe tűnt isteni boldogtalanságom. De egyedül benned rejlik még némi kicsi remény a gyámoltalan ügyemnek. Tudod, emlékszel? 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 Emlékszel miképpen? Tudod, emlékszel, hogy miképpen mentetted? Mentetted meg a Tézeuszt? A Tézeuszt, ami a Notaurusznak barlangjából! Vaj, ha üdvözítő fonaladdal nekem is utat mutatnál! Kérlek! Szívesen szállakodom sorsodon, egy gyönyörűségem. Könnyebb lészen nékem talán, szomorú állapotodon segítenem. Minek utána Jupiter csapásán által estél, nincsen annak előtte. Légy jó szívvel. Nem igaz. Mit látok? Hát megalánál iszonyú tekintet! Talán már ideje is, hogy méltán fölbozdult haragomnak rettentő példája kifakadjon. Nagy, isteni hatalmamra esküszöm, oly bosszúmat töltöm ma, hogy csak nevére is megrémül minden teremtett állat. Éve, puszták a templomaim, pókhálósok az oltárim, összedőltek oszlopaim, rongyosok a papírim. Elfogyott az áldozat. Egy szóval, kikapott Jupiter régi dicsőségéből. Midőn azonban tündökölnek Bacchusnak hajléki, ragyognak palotái, zengenek korcsmái, illatoznak külön-különféle áldozatokkal oltári.
Számtalan az áldozat és számtalan az áldozat. Mercurius! Jelen vagyok állandó parancsolatodra, győzhetetlen fölség. Állítsd elé Bacchus haragomnak célját! Nem látom, hiszen itt vagyok. Íme, itten vagyok, istenséget orrát piszkáló kocipor. Isten, miért piszkáló kocipor vagy? Szóval itt vagy, isteni szívemet minden ízeiben hasogató, szűrű, szitán, szitált gasság. Halljad már, boldogtalan fejedre áradandó, súlyos szentenciádat. Olvasd, Apolló! Fölséges Jupiter, istenek istenének, mens, föld, hatalmas udának, gonosz Bacchus ellen való szentenciája. Először is Bacchus tetétől fogva talpig kiforgatom isteni székéből, hatalmából, kivetkőztetem minden dücsőségéből, azután az emberi halandóságra húzom halhatatlan voltát. Minden kigondolható nyomorúságok alá sajtolom gyarló életét, aszulni, hervadni fog. Ez nyomorúságokkal teljes földnek színén. De ez csak elejelésen telhetetlen bosszankodásoknak. Azután ugyanis gondos eszmélésre veszem, mi szörnyűséggel kelljen átkozott testét lelkéből kicsigáznom. Kegyetlen Radamanthus hatalma alá taszítanom. Hogy pedig még boldogtalan életed óráiban halljad. Reád áradandó boldogtalanságodat. Mercurius! Állíts Plutót előmbe. Talpon vagyok legkisebb szolgád, Plutó, felséges Jupiter. Éles tekintetre vedd ezen gonosz tevőt. Üdő nap előtt istentelen lelkéd dühösködésedre bízom. Erős. És megmásítatatlan akaratom pedig, hogy minden hozzávaló barátságot félretégy, ha istenségred hasonló kelepcében látni nem akarod. Ő maga egyedül bokrosan szenvedje mindazon kínokat, amelyeket szenved a többi mind egyetemben. Ez ugyan háborgatja szívemet, felséges Jupiter, de mindazonáltal, ha parancsolatod istenségem vesztésében jár, rajtam nem múlik semmi. Mercurius, állítsd elő Neptunuszt. Jelen vagyok, fönséges Jupiter. Forgassátok ki az isteni méltóságából! Nem essetek! Ízzatok! Rágjátok a nyomorúságomat! Eleget láttátok már szegény Bacchus, de még eleget rághattok rajta! Vágjátok belém dühös agyaraitokat! Lakjatok jól velem! Vajon micsoda potrohos kocipor ez, hogy ímer imádandó orrod ele füttyöt hányni? Hogy tűneti fölséged durvaságát? Ugye, fizeti Bacchus bőven az árát gonoszságának. Istenségétől megfosztottam. Majd a legázolom pokol mélységében. Tehát ő lenne Bacchus? Bizonyára meg nem ismertem nyomorult voltában. Igen, én vagyok Bacchus. Igen, én vagyok Bacchus. És miképp mondtátok, legázolsz pokol mélységében, Jupiter? Meg is szárad, biz a kurva tarkod! Te vagy Apolló istenségének istápja. Te vagy az elmék élesítője, a tudományoknak kútfeje. Igen, hiába mutogatod rovásodat, én voltam! Te mondjad, hogy mit akarsz, mert sietek. Hová siet? Nem tudom, mi lehet. Amióta kivetkőztettek az emberségemből, Jupiter, azóta nehéz a bugyogón. Félre kell mennem. Ilyet még ezelőtt nem tapasztaltam. Nyilván Jupiter fizetséget vár az emberségért. Ah.
feleségem! Arjadna! Gyere ide! Kincsem! Fáradt lelkemet élezgető cserfataplom! Gyere ide, és mindjárt jobban érzem magam! Édes kincsem, tan nehezen fekszel le. Berta! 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 Hol vagy? Kötőszakadt szandrája. Rázd föl jobban a tollat alatta. Készíts egy jobb ágyat neki. Ördög hozta megint ezt a dögöt. Lesz bajom a sok csprundra mosással. Megügy le te! Életem vidámítója. Jaj, drágám! Te nehezen fekszel le felöltözve. Te nehezen. Húzd le Berta a gatyáját. Na mondtam én. Lesz bajom a csúf plundrájával. Jaj, hagyd békén a gatyámat, a Jupiter tárházát! Inkább hív a sorvost. Orvost? Orvost! Ugyan kit lehetne elhívni? Hát egy orvost! Ki lesz drága egészséged orvosa? Mondjuk egy orvos. Berta! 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 Hol jársz? Sátán maggal vessék be a feneked. Már somfa követet akartam utánad küldeni. Szaladj! A talpod a földet se érje. Hívd el az uramhoz azt az orvost, akit a leghamarabb megtalálsz. Hóhért, hóhért a vénporosztó. Mit mondasz te? Pellengérbe való. Jaj, csak azt mondom, jó hírt a Bertának, neki megy a kocsmának. Átkozott szerencse, ugyancsak segbe rúgtál. Aj, a világ leányai között nekem van a legboldogtalanabb sorsom. Jupiter, bedzeg, ráncba szedted a szoknyámat. Ariadna, édes kincsem, bort adj nekem. Bort. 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 Jó napot, édes asszonykám. Jaj, keserű az én jó napom. Tán Kend a doktor? Nem mondhatom azt, hogy teljesen doktor vagyok. Hát, az én professzióm mindeddig csak borbély. De mindazonáltal, ami a belső, akár a külső nyavaját illeti, a leghíresebb párizsi orvosokat pipálom le tudományommal, hiszen az anatómiát mind a pataki, mind a debreceni mester keze alatt szereztem. Elhiszem lelkem. Ó, bárcsak az én uramon is tudnak Kent segíteni, bizony. Az utolsó szoknyám árát sem sajnálnám odaadni. Csillagom, asszonykám, az a legkevesebb. Hol van a paciens? Itt van az uram. Édes asszonykám, semmit se féljen. A pulzusa helyesen jár, jobban, mint a város órája. Semmi veszedelem. Aztán van-e széke a paciensnek? Ó, hát nem látja, hiszen van három is. Ó, hát nem azt kérdem, kincsöcském, hanem jár-e félre a paciens? Ó, mióta belelakom, bizony egy ideje már a kocsma felé sem járt. Ó, mégsem érti Kent, hogy mit akarok. Azt kérdem, kakálhat-e a Kend ura? Ó, Bart, üsse meg! Hát de csúnyát kérdez! Hát hogyan kakálhatna, amikor semmit sem papál? Már a kilenc gombocnál nem tudtam többet lenyomni a torkán, hanem az italocska azért jobban lecsúszik. Ha is megivott úgy 10-12 pohárkával. Aha, és miért fájlalja leginkább? Ó, csak szüntelenül a hasát, és azt mondja olyan, mintha malac volna a hasában. Az könnyen meg lehet. Talán valahol odakint elaludt.
A kölérember szájtátva szokott aludni. Igaza lehet Kendnek, a minap is, ahogy az kicsit italocs volt, az egész éjszakát egy árokban töltötte. De az is lehet, hogy egy korsóból itta ki, mert az én uram soha nem volt finnyás. A korsóból soha semmit ki nem vett, sőt, bele sem tekintett. Az is lehet. Mindjárt megtudom. Úgy van bizony. Úgy van. Mindjárt segítek rajta. Nézze. Ha valakinek hasába malac bújt, fektesd a beteget egyik oldalára, vegyél a konyhából tűzfogót és vaskanalat, tartsd és pengesd a hasánál, ennek pengetésén nem bírja majd a malac és a hátul sajton kinek! Igen, jól van, no? Csak hamar a tűzfogót, vaskanalat! Berta! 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 Hozd fel jó uramnak a tűzfogót és a vaskanalat! Ha a Pilis Csabai harangot verik is neki. Hát mit csinálhatnék még? Ó. Ez sem segítene. Tegyen egy fazék fedőre szenet és tartsa a paciens felek, ez fedőt ide! Kicsi! Berta! Berta! Mi van már? Mesterségemből kifogytam. Édesasszonykám, hát nincs más módja ennek. De legalább annyiban tudok segíteni, hogy a fájdalmai csillapodjanak. Ó, jó uram, szívesen meghallgatom. A boros korsó soha a paciens szájától el ne szakadjon, hogy a malac az ő hasában szüntelenül úszkáljon. Ez egy szent. Csak ennyi? Csak ennyi? Jaj, dühödjön meg a Kent mestersége. Már csak egy prémes szoknyám van. Annak árát a magam torkára tartogattam, hát már azt is az uram issza meg. Ne haragudjon, lelkecském, ha Esculápius az orvosok istene nem segít rajta, nincs a világon, aki segítsen. Ajánlom magamat. Ó, keserűség örvényében habzó búsfejem. Jupitertől már vigasztalást nem várok. Mi lehet édes lányom Ariadna? Hadd halljam, milyen búbánat faggatja szívedet. És ki vagy te, hogy Istennek így megvetett teremtését nevén nevezed? Én vagyok az orvosok istene, Esculápius. Meggondolt, hogy minden isten elfordult tőle. Könyhullatásodat és iránkozásodat hallva íme eljöttem hozzád. Légy nyugodt, talpra állítom ma Bacchust. Ó, drága Esculáp! És mivel fizethetem meg én a te jóságodat? Az istenek fizetése a tiszta, hálaadó szív. Ó, megbolondulok örömömben. Megmaradt hát a prémes szoknyám. Bacchus!
Szívem, nézd! Egy másik orvos jött el hozzád. Bakusz! Kenyeres pajtásom! Megismersz-e? Én vagyok az! Esculápius! Új, uram! Bakusz egészségesen is nehezen ismerte fel az embereket. Mosak frissen a borbélyért! Amint látom, nem lehet késedelmeskedni. Berta! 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 No, nyakad szakadtával szaladj a borbélyért. Na, megint a borbélyért! Borbély. Szükséges az érvágás, amint azt a púzusa mutatja. Observálom, nagy paroxizmusban vagyon, ez pedig az vérnek sokaságától van így, melynek melegsége, meghaladva a temperamentumot, konturbálja a cerebrumát, így nem kétlem, hogy a páciens ne fantáziál. Hát nagyon nem értem, hogy mit akar mondani, mert én a magyar és az orosz nyelven kívül más nem értek. Csak azt mondtam, hogy nem kétlem, hogy a beteg ebben a betegségében gyakran esze nélkül beszél. Nem tapasztalom bolondabb beszédét, mint az előtt. De szomjúsága nagyobb, mint az előtt. Az csak maga tudja meg a csapláros. Te Berta! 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 Berta, arigy édeslányom! Kérdezd meg a csaplárost, hogy hány üveg borral hozattam többet, amióta az uram beteg. Mondd, hogy a doktor kérdezi. Nem szükséges, maradj csak. Már itt is van a borbély. Jöjjön, jöjjön gyorsan, frissen! Kösse meg az ered! Melyiket? A kardiáliszt. Jobban lesz, nem kell félni. De mindig maradjon mellette valaki. Én most elmegyek, de nem sokára visszajövök Machaon fiammal. Ó, mekkora malomkövet fordított el rólam Esculápius. Aj, ideje már, hogy számtalan bánatomnak végre vége legyen. Ideje már, hogy megszűnjenek Jupiter haragodnak iszonyú nyilai. Bakusz, szívem. Ohó. Berta! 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 Hol jársz? Nem látod? Megszáradt szegénynek a torka, hozd a kulacsot. Mit kajabálken már megint? Hát mit végig csak... Berta! Berta! Bárcsak azt tehetném.
igen hamar visszaért az úr. Íme, elhozta magammal fiamat, Mahaont, aki hasonlóképpen már sok híres kúrákat végigcsinált. Szemtelen, elmehet innen vele, ha már ilyen sok híres kurvákat csinált. Nem azt, Balgatag asszony. Már el is felejtettem, hogy nem tudsz deák. Csak azt mondtam, hogy a fiam már sokakat meggyógyított. Látszik, hogy a ótestamentumbeli asszony vagy, mert az új testamentumbeli asszonyok jobban értenek a deák nyelvhez. Na hát gyakran megesik, hogy a fiú többet tud az atyánál. Csak nézze meg a beteget. Kedves asszonykám, a vízkorság minden jelét tapasztalom. Ezt a paciens felpuffadása is mutatja. Atyám az érvágással nem vétett, mivel ez a betegség a vérnek sokaságát, részben pedig annak sósságát van, ami a testben vízzé válik, és mivel ennek a víznek közönséges kanális, vagy útja, nincs, a bőr alászívja össze magát, és ettől puffad fel az ember. Ennek gyógyítása pedig feletté beszedelmes. Néha azért sikeres is lehet. De hát hogyan szenvedhet az én uram ilyen betegségben, amikor a torka vizet sose látott? Mondom, az emberben a bor is vízzé válik. Igaza van Kentnek, máskülönben rossz volna a szőlős gazdának. Ha az emberben a bor vízzé nem válna, egy pohárkával holtig beérnék. No csak kezdjen neki Kent a gyógyításnak. Fúrót és csapot. Tán csapra veri Kent az uram vasát? Nincs más módom. Csak használjon. Berta! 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 No. Hozz egy fúrót és egy csapot. A többi betegeimhez sietek, de hamarosan visszatérek. Persze, édes lányom. Hol van Ariadna? Bőrében lesz még. Hát, ha a beteg, jobban van-e? Maga tudja, jobban van. Sar
Szatán. Ó, Jupiter! Most nem isteni kegyességedet, hanem istentelen kegyetlenségedet mutattad meg. Bezártad Bakusznak szemeivel örökre Plutónak kapuját. Felforgattad isteni trónusomat. Meghalt Bakusz. Nem, nem, de nem jól tudtad, hogy miként a hol a naptól veszi ékességét. Úgy Esculápius veszi Bakusztól minden dicsőségét. Zárd be akkor a patikákat, zárd be az ispitákat, a gyógyító menhelyeket, ahol jajgatások közepette imádták istenségemet. Plutó, ne hagyj isteni méltóságunkat így megcsúfoltatni. Kezedben van Bakusz boldog lelke. Bocsásd vissza áldott tetemébe, hiszen ez számodra nem lehetetlen. Megmutattad Herkulesen, Éneászon. Drága barátom Esculápius, ugyanez a szándékom. Bátor, hogy Bakuszt Jupiter kemény parancsolattal hatalmam alá vette, életre visszahozom! Hogy? Hogy? Hm? Bakuszt életre visszahozott, Plutó? Hát, ez halhatatlan bakmerőség, istenségeddel játszol! Nagy, isteni hatalmamra esküszöm, hogy egy szempillantásig nem fog várni az én bosszum, te rajtad! Hát, hogy képzel? Nagy a pokol! Kegyelemnek, hatalomnak, nagy tükre, Jupiter! Mit kívánsz? Félfülel hallottam, amiről az imént beszéltetek, kegyelmes istenem! Mit kérsz? Hallottam, hogy Bakusz életétől és istenségétől megfosztva Radamantusz rabságában sínylődik. Ennek szabadulása lenne az egyetlen kérésem. Egekkel, lányom, ajjaj. Figyelj, bármi mást kérhetsz. De meg nem tagadhatom, amit az előbb kijelentettem. Erre kötelez az isteni méltóságom. Legyen Bakusz boldogtalanságának rettentő példája. Tanuljanak példáján azok, kik Bakuszt, mint főisten tisztelték, hogy Bakusz fölött is van istenség. Hogy előtte mind az ég, mind a föld, mind a pokol is térdet hajtson. Testamentomban temessenek bele ebbe a 660 akós boros hordóba. Leváltál! A szemfödelem szalonnával legyen kipiktorizálva, szemfödelem pedig apró pörcös pogácsával legyen kipindálva. Leváltál! Addig iszom, még a fogam ki nem ázik, még a hasamban a szőlő ki nem csirkázik. Leváltál! 16-17 éves lányok fogják le szemeimet, két szűz barna menyecske mondja el fölöttem a reg figyelmet. Leváltál! Szegény-legény elvágyott a farka, elvágyott a farka, nem igen kemény. Leváltál! Elmúlt életének a legszebb virága, nem dobog a szíve többet a gatyába. Leváltál! A fene egye meg, hogy ne sírassátok. Leváltál! Istenem, Istenem!
az, aki a bort nem szereti, a pálinkát messziről nem nézheti. Boros flaskák, sírassatok,